Sziasztok, srácok! A mai videóban Toka-Boka sorozatot indítok. Mégpedig a Nagy Család című Toka-Boka sorozatot. Na hát akkor csapjunk is szó szerint bele a Toka-Boka sorozatba. Kezdődjön! Gyertek, gyerekek! Menjünk! Drágám! Ne cipeltessétek magatokat a nővéretekkel, mert nem fog titeket egyfolytában cipelni, értsétek már meg. Na de gyerünk, légy szíves. Köszönöm. Jaj, ne. Apa, any. Hé. Cipőcsere. Jó. Te is. Kikreknek könnyű. Igen. Kamilla, Dorci. Igen. Lecseréltétek a cipőtöket? Igen. Mehettek be, mert már beesteledett. De legalább nálatok világítanak a fények. Na. Kész vagytok? Igen. Nyugi. Nézd meg, melyik cumit szeretnék. Akkor ezt ma félre rakjuk. Jó éjszakát! Jó éjszakát! Jó éjszakát, Hugi! Jó éjszakát, Hugi! Na gyerekek, ideje pizsamát venni. Menjetek ti is. Megyünk. Nem láttad a pizsamjait? Rendben, gyerekek! Kamilla, Dorci, meg vagyunk! Tirányok, meg vagyunk. Rendben. Egyébként, bocsássatok, most így közbeszólok, hogy a kutyáknak nem találtam ágyat. De ha nem baj, ezt most így gyorsan azért kötök, megnézem a kanapéknál. Nem, ott vannak. Én nem Nos, kutyik. Fésülködés. És mamai, ez a két játék jó lesz aludni? Rendben. Most ide lerakom őket. Lányok, előzőre kialszatok belső ágyakon. Elfértek ketten? Elfértek hát. Mi alszunk belül? Dorci, Kami? Alszanak belül. Én hova rakjam a szemüvegem? Hát ahova szoktad. Jó. Ne lépjünk el. Jó éjszakát! Jó éjszakát! Jó éjszakát!
kevesebb tapaszt. De... Lányok, ma aludjak veled? A kutyákkal alszol? Igen. Akkor ez a kettő most nem is kell. Berakjuk a kutyás ládába. Már mindenki ágyba volt. Jó éjszakát! Jó éj! Azért jó sokan elférünk egy ágyon. 4-en elfértek? Igen. Azt az jó sok. Ó, drágám. Bocsánat. Ez az enyém. Csak apával felcseréltük szerintem csomagoláskor. Felébred a papa. Miért kell mindig sietek munkába. De akkor ne fürdőket vigyél. Jó az életemben. Na szia! Majd hívjál. Arról is ment. Unalmas lenne, ha minden nap ugyanazt tennénk fel. Mint a filmekben. Picit meghagyom arra. Lányok! Jó reggelt! Jó reggelt, anya! Jó reggelt! Lányok? Gyorsan öltözzetek. Az nem maradhat el. Nem, anya, ezek a kedvenc kiegészítői. Normális, hogy nem marad el. És mit keres nálunk apának az izéje? A kosztüm, vagy mi? Lányok, mekkora rengetlenséget csináltatok? Ez most miért? Azért, mert nálunk vannak a cuccaitok. Mi nem is kéne neki. Na, állítsatok már le ezt. Ja, te indítottad el. Nem kell sapka, nyár van. Na. Hű, de nagy szám volt. Ó, Istenem, hát rakjátok arrébb. Csak valamit. Apának a rohadt ingje itt van. Hogy beszélsz? Milyen nagy lány vagyok, úgy beszélek, hogy akarok. Amíg itthon vagy, nem beszélhetsz így. Vigyázz a szádra. Vigyázz a szádra, mit tudom. De óvodában vagyunk. Na, elég legyen. Jó reggelt, lányok! Dorci, Kami. Jó reggelt!
Rakjátok vissza most azonnal a helyére. Hogy aludtatok? Jól, én ma ezt veszem fel. Rendben, Dorci. Vagy Kamilla, bocsánat, keverlek, nem baj. Kamilla, te mit veszel fel? Én ma ezt veszem fel. Ezt a kezes lábast. Nagyon jó. Na. Ma úgy gondoltam, hogy elviszlek Vidám Parkba. Komoly, úristen! Ez jó lesz. Mehetünk. Ennyi volt? Megyünk is? Igen. Be a kocsiba, pattanjatok be. Az igen. De előtte. Itt van egy rendes rész. Itt fogjuk. Itt láthatok sok mindent. Na de srácok, a következő részt innen